dovesse ricapitare una cosa del genere, non penso sinceramente che saremmo, perché non penso che poi in questi 4 anni che sono passati ormai le strutture sanitarie siano state potenziate per poter essere pronte a gestire una nuova situazione, cioè una situazione simile. Ha azt kell mondani, hogy a tanulságot levontuk-e, akkor azt kell mondanom, hogy a tudományos közéletben szerintem igen, de azt, hogy vajon a döntéshozók fel vannak-e készülve egy jelentkező esetleges újabb járványra, erről nem vagyok meggyőződve. De mi lesz akkor, ha egy magzatkárosító vírus szabadul el ugyanígy, vagy egy agyvelőgyulladást előidéző vírus, vagy egy olyan vírus, ami a munkaképes korúakat tizedeli meg, ezekre az esetekre én nem igazán látom a felkészültséget, és főleg nem látom azt, hogy megfelelő szintű felvilágosító munkával elkezdtük volna a felkészítését, vagy további informálását a lakosságnak. Ten, kur mažiau pasitikima specialistais, tai ten greičiau žmonės nuėjo į tuos savo socialinius burbulus, kuriuose mes visi puikiai žinom, kad jeigu tu nori gauti vienokią informaciją, tai būtinai tam socialiniam burbule tu ją ir gausi. Tai va čia aš matyčiau gan didelį iššūkį.